Élő népviseletek. Kazár. Cifraruha. Filmsorozatunkban a kazári palóc viseletet mutatjuk be. Kazáron az 1980-as évekre befejeződött a kivetkőzés folyamata. Mégis élő népviseletnek mondhatjuk azért, mert a falu lakói, ha jelmezként is, de a nagy templomi ünnepekre még felveszik a családban őrzött viseleteket. És élő népviseletnek mondhatjuk azért is, mert még van, aki meg tudja varni a női viselet jellegzetes darabjait. Nagy Imréné, Rebi néni. Kazáron a felső ruha archaikus formát őriz. Összevarják a felső részt és a szoknyát. A felső részt, a lajbitot elől pántlikával kötik össze. Ó, de szép! Ez az elejé, azt itt kötődik össze. Ez a lajbitja. Szép lett rajta az a fehér tarka pontjikai. Most ugyanilyet varrok, csak zöldbe. Ez török gózmér. Még a lajbitja lesz, de ez mózfajta. Ki van szabva. Nagyon szép. Különben szoknyónak is. Nekem még szebb lett volna ez, mint ez. A cifraruha vagy lajbitos szoknya sémája Fülemile Ágnes és Stefani Judit a kazári viseletről írott örökérvényű könyvéből. De van hozzá lajbitho forma, hogy minyőre kell varni. Ez az egy szoknya, lajbit forma, de viszont ha a gózmér nem futta, azt az elejébe bele kellett tódani. Azt akkor a momósfajta lett. Mert azt nem is láttok a hótól, mi jobban lehet látni, mert a gózmérkendőtől ki van a hóta. De az elejé az takaródik. Térjen alól kéne érni a szoknyónak. Ha nem félopszorig is, de térjen alól kéne. Mert valamikor is úgy volt. A szoknyarész általában 5 szélből készül. Az elejébe a kötény alá, ahol nem látszik, nem kasmírt tettek, hanem az olcsóbb kartont. A kasmír mindig drága anyag volt, spóroltak vele. Rebi néni először az elejébe varja be a kartonpótlást, hogy megkapja a szoknya teljes bőségét. Itt van a közepi, mert ezt is be kell még szegni. Sok varrós van rajta. Hát majd ebből szoknya lesz széles. Zöld gózmér. Még az elejé, ez karton. Azt mindig úgy szoktak, hogy az elejé mózfajta, mert a ganga takarja. Jó napot! Hoztam a kukoricát. Hoztam. Éppen most zavarhatok-e? Jó van, édes. Mennek akkor mindjárt. Jó, jó. Az alja be van szedve, az elejét kell még szedni, meg aztán ugye csipkétről, fehér csipkét, megvan az is, nyavója is van, tarkapontika is van, be kell roncolni a derekot, mert még a lajbitja kell. Azt kell beszegni körbe, meg róvarni. Úgyhogy van mit tenni.
Ez morzsfajta lesz. Nagyon soknak morzsikfajta lajbitja volt, mert azt nem lottyok úszse. Be kell szegni fehér gyógycsval, azt akkor úgy varrom majd rá. Itt ezt a galondek, ide kell majd varni a közepére, megy ide elé. Azt ez a kettő összemegy ide. Szalagokkal, galanddal kötik össze a felső részt a vállon és a mellen is. Így a méret könnyen állítható, alakítható. Ezt csak templomba, ezt az őrgózmér szoknyót, atlasz szoknyót, kosaras szejem szoknyót, szejtés szoknyót, patíj szoknyót, fehéret, templomba. Ezek a csodás ruhadarabok lassan bizony itt is átkerülnek a falu múzeum babáira. Tehát ünnepi, templomi viseletekhez kasmír, selyem vagy sejtes, azaz tüllanyagból készült szoknyákat viselnek. Mert az öltözködésnek megvan az alkalom és a kor szerinti rendje.